A csúzai származású Matijevics Hrvoje és Pinkert Renáta már egy ideje Zágrábban él. A házaspár nemrég gondolt egy merészet, átvették az üzemeltetését egy népszerű fővárosi bioboltnak, amelynek a polcait minőségi és kizárólag hazai egészséges élelmiszerekkel és kozmetikumokkal töltenek fel. Zágráb egyik hangulatos kertvárosi negyedében található a Grgačvárak nevű bio vegyesbolt, amelynek bejáratát stílszerűen egy kis virág és fűszerkert díszíti. Nagy a sürgésforgás itt minden nap, érkezik a friss áru, a vásárlók egymásnak adják a kilincset, az ott dolgozók pedig barátként köszöntik egymást. A tulajdonosok fontosnak tartják az egészséges táplálkozást, ezért az üzlet különlegessége, hogy itt csak minőségi és teljesen vegyszermentes bio élelmiszerek kaphatók. Nagyon szeretünk foglalkozni minden ilyen hasonló témával, ami érinti az eko bio termékeket, mivel manapság már sajnos egyre több betegség, egyre mindenféle problémával küzdünk, és mi annak a híve vagyunk, hogy szeretjük megelőzni a dolgokat, és nem kezelni. Renáta csúzai borász családban nőtt fel, férje Hrvoje pedig kulen készítéssel foglalkozik, így egyikőjük sem áll távol az élelmiszeripartól. A csúzai Matijevics kulenek már sok éve megtalálhatók ebben a kisboltban, Renáta pedig pár hónapig dolgozott is az üzletben, még az előző tulajdonosok vezetése alatt. Igazán nagy tisztelettel nézek az előző tulajdonosokra, hiszen ők pionérek voltak, tehát tényleg akkora úttörést csináltak itt Zágrábban ezzel a bolttal, hiszen ők voltak az elsők, akik ilyen fajta boltot nyitottak, és mindenki utána már csak úgy követték őket. Nagyon nagy segítséget is kaptunk tőlük, támogatnak minket mindenféle technikai kérdéssel, tudunk hozzájuk fordulni, úgyhogy tényleg amit ők letettek az asztalra, azt most van mit kipihenniük. Renáta és Hrvoje bízik benne, hogy folytatni tudják azt az úttörő munkát, amelyet az előző tulajdonosok létrehoztak, de újítanak is, rengeteg tervük van a jövőre nézve. Mislim, ja već jedno desetak godina odkad su biti oni otvorili, Grgačvárak odkad je otvorio, sam ja plasirao svoje proizvode tu u ovom dućanu i zato nam je svima bilo i problem i nama svim dobavljačima, proizvođačima kad su oni u biti odlučili da neće više raditi, ne? I to je bio jedan dodatan motiv da mi probamo preuzeti, da vodimo dalje, da možemo i svoje proizvode i dalje plasirati. Pa jako je interesantno i baš je drugčije i uzbudljivo je, imamo puno posla, ali polako se uhodavaju stvari i mislim da će to sve biti okej. Okay. Mislim, sigurno ćemo uvoditi nove proizvođače i dobre proizvođače, znači kvalitetne, logistiku imamo riješeno za Baranju, tako da ćemo sigurno iz Baranje probati povući ovaj više proizvođača i imamo tu planove i za dućan i širenje i možda nešto i na web i tako, ima svakakih ideja. A bolt előző jellegét teljes egészében megtartották, tehát csak házi kézműves termékek és bio árukészlet található náluk. Miközben Renáta végigkalauzolt bennünket a boltban, Hrvoje éppen a baranyai almákat pakolta ki. De a polcokon számos a drávaszögben és Szlavóniában termesztett áru van. Nem titkolt céljuk, hogy ezeken keresztül jobban megismertessék a régiót a fővárosban. Csak hazai termékekkel dolgozunk, és megpróbálunk minél többet kisebb termelőkkel dolgozni, akik semmi gyári, semmi mű termékekről, és pontosan ezért, ha majd jobban megnézitek, jelenleg is kevés zöldségünk van. Miért? Mert ezek mind eko-biotermékek, és jelenleg ez van nekik, akkor mi nem azt csináljuk, hogy oké, veszünk máshonnal és hozunk más dolgokat, mert hogy legyen minden, ami a más boltokban is kapható, hanem a mivel pontosan tudják, hogy ami van, az minőségi, és akkor, ahogy régen is ugye a családunkban azt főztünk, ami van a kertben, így van. És ez nagyon szépen megmutatkozott a vevők körében, hogy tiszteljük a természetet, és nem sürgetjük, nem károsítjuk magunkat, csak azért, mert jelenleg nem tudsz paradicsomot enni, mondjuk a december kellős közepén, hanem akkor esszük azt, ami van.
rengetegen azt mondják, hogy ide azért szeretnek jönni ebbe a boltba, mert itt tudják, hogy ami bio, az tényleg bio, és ezek a termékek nagyon-nagyon-nagyon magas minőségről szólnak, és nem a mennyiségről, tehát hogy pont erről, hogy mindenből van egy kicsi, de hogy amit az előbb is említettem, hogy tiszteljük a természetet, és ami van, azt fogyasztjuk, de akkor azt tudjuk, hogy ez a maximális minőségről szól. A visszajelzések azt mutatják, hogy jó úton járnak. Itt csak is a minőség a lényeg, és bár sokféle terméket tartanak, nem szeretnék, ha a mennyiség ennek a kárára menne. Van itt házi sütemény, különleges alapanyagok, izgalmas élelmiszerek, kozmetikumok, de például különféle száraz hús termékekből és házi sajtokból hidegtálakat is készítenek. Teszik mindezt az egészség jegyében sok-sok szeretettel.